Sziasztok, jó estét! Ez itt a Fixakták Takás Gergellyel. És Sóki Péterrel. Mi vagyunk a gépészmérnök és a traktorista, akik megmondják a tutit. A traktorista főleg kérdez. A gépészmérnök pedig főleg hülyeségeket beszél, azért, hogy holnap ne agy nélkül ébredjetek.hu. A mai témánk pedig a HARP és a chemtrail. Nem tudom, hogy mennyi ötöknek mond valamit ez a dolog. Én ugyan találkoztam ezzel a témával, de hogy őszinte legyek, annyira nagy hülyeségnek tartottam őket, hogy nem néztem különösebben utána az alapjuknak, vagy éppen az alapjának a hiányának. Valójában azért választottuk ezt a két témát, mert az a közös bennük talán, hogy mind a kettő úgymond légköri jelenségekhez kapcsolható, vagy legalábbis a hívők mindkét jelenséget az égboltra felnézve gondolják azt, hogy valami fura, nem megszokott látványt látnak. A pár napon is meglepődnek. Másik közös téma a két dologban pedig az, hogy friss összeesküvés elméletekről van szó. És épp ezért sokkal nehezebb belé kötni, vagy megmagyarázni. Mind a kettő a 90-es évek környékén mondhatni keletkezett, vagy 90-es évek körül kapták fel. 95-96 mind a kettő. Így van. Először is kezdjük a chemtrail-vel, tehát mi is a chemtrail? Nem, inkább kezdjük azzal, hogy mik az égbolton, mik ezek a fura csíkok. Kondens csíkok, ugye, azt mondaná a kormány. De a chemtrail hívők, mint chemical trails, tehát kémiai nyomok, azt állítják, hogy a kondenscsíkok helyett a repülőgépek, mind a polgári, mind pedig a katonai repülőgépek mindenféle anyagokat permeteznek ránk különböző gonosz okokból. Na jó, várjunk. Most akkor a repülő az miért húz egy csíkot maga után? Mi az oka ennek? Hát a repülő azért húz maga után csíkot, mivel az égéstermékben, a sugárhajtású gépek égéstermékében többek között vízpára is található. Na most a magasan, tehát a magas alatt értjük, hogy nagyjából 10 km környékén közlekedő repülőgépeknél itt egy nagy hőkülönbség merül fel, ahol a pára, ez a vízpára, ami kijön a hajtóműből, nagyon forró, viszont a légkör pedig nagyjából -50 fok környékén jár. És hát aki télen kiment és egy kis levegőt vett, az rájött abból, hogy a lehelete látszik, ez egy lecsapódás, magyarul kondenzáció. Szemüvegen is ugyanez látszik? Ugyanez kondenzáció, és innen jön tulajdonképpen a kondens csík, vagy ahogy angolul hívják, contrail, vagyis condensation trail, kondenzációs nyomnak hívják ezt a dolgot. Legalábbis ezt állítja a kormány. Az Egyesült Államok kormánya. Persze, mert ők gonoszak. Na most az egész legenda valahogy 95 környékén kapódott fel, amikor, hát inkább idézőjelbe tenném, nyomozó újságírók azt állították, hogy mindenféle anyagokat szórnak, ezt felkapták mindenféle vitaműsorokban, késő éjjeli vitaműsorokban. Ők azt állították, hogy Mennyi könyvet adhatott el ez a újságíró vajon? Hát reméljük, hogy sokat, megérte a dolog. Azt állítják tulajdonképpen a támogatói ennek az ötletnek, hogy a 95 után furcsák lettek ezek a kondenscsíkok, tehát nem azt állították, hogy nem voltak kondenscsíkok, de ezek a kondenscsíkok nagyon sokáig tartottak. Viszont általában azt nem nagyon hajlandók elismerni, hogy a második világháborús fotókon is már rengeteg ilyen sokáig tartó és mindenféle fura kondenscsík van. Na most utána 96-ban is kicsit felkapódott ez a dolog, ugyanis megjelent az amerikai hadseregnek, pontosabban a légierőnek egy tanulmánya, ami inkább ilyen futurológiai tanulmány volt arról, hogy lehetne befolyásolni az időjárást. Hát erre nagyon rákattantak. Ugye tulajdonképpen katonai szempontból valljuk be, ez egy abszolút legitim ötlet volt, de attól függetlenül, hogy erről ők spekuláltak, nem azt jelenti, hogy létezik a technológia, vagy meg is van. Most egy kicsit kitérnék arra, hogy létezik a technológia, ezüstjodiddal például rakétákba elhelyezett ezüstjodiddal elősegíthetik a felhőképződést és így az esőt. Ez a technológia létezik, például Magyarországon is létezik ilyen rakéta, a szovjet időkből ott maradt kegyetlenség. Nem tudom, hogy mostanában mikor használták, nem nagyon, olimpiai játékok környékén, tehát ez egy legitim dolog, tehát ez létezik, és azt hiszem, hogy ettől különösebben nem kéne félni, viszont kétségeim merülnek fel azzal kapcsolatban, hogy polgári repülőgépek hasonló aktivitásokba merülnének bele. És akkor tulajdonképpen, hogyha nem a légkört akarják, nem az időjárást akarják befolyásolni ezzel a úgymond, ahogy mondtad, permetezéssel, ugye? Mondjuk permetezéssel, akkor tulajdonképpen
mit akarnak elérni ezzel? Vagy inkább kezdjük ott, hogy mit permeteznek, milyen anyagokat, mit állítanak, hogy milyen anyagokat permeteznek. Hát az összeesküvés elméletek alapján nem nagyon tudnak ebben megegyezni, tehát a kémiai anyagoktól a biológiai mindenféle ágensegig permeteznek, az alumíniumsoktól polimer darabkák, szilikonkarbid. És most mit érnek el azzal, hogyha például alumíniumot permeteznek, hogyha körülöttünk amúgy is rengeteg alumínium van? Nem tudom, hogy konkrétan az alumíniumról mit állítanak, de a visszatérő témák az a pszichológiai manipuláció, tehát hogy hangulatkeltés, populáció, tehát a szaporodás, emberi szaporulat megváltoztatása. Ugye említettük előbb az időjárás változtatása, biológiai vagy kémiai hadviselés és annak tesztelése, vagy pedig különböző légúti megbetegedések keltése. És visszatérnék erre a biológiai vagy kémiai hadviselésre. Sajnos volt erről egy reális példa, nagyjából az 50-es évek környékén New Yorkban magas épületekről próbált az amerikai kormány mindenféle biológiai ágenseknek a hatását vizsgálni. Ez valószínűleg egy nagyon szomorú része a történelmüknek, és ez tagadhatatlan. De ezen a ponton, hogy ez masszívan, összeesküvés szinten naponta történne, ez egy eléggé valószínűtlen állítás. Most nézegettem ma a szabadonébredők.hu című kiváló szórakoztató és paródia oldalt. Tulajdonképpen egy cikken belül háromféle helyesírással próbálták leírni, valahogy nem hozta meg a bizalmam a korrektséget illetően. Láttam például chematrial és chematrail elnevezést is. De lehet, hogy akkor itt mindig mást permeteztek. Lehet, hogy más anyag, mondjuk így hívják. Egyik az alumínium, másik meg a bárium. Láttunk itt egy videót, az előbb nézegettük, hogy hát egy teljesen mindennapi kondenzcsíkot húzott maga után a repülőgép, és ezt csodálattal filmezte a német fickó. Ezzel kapcsolatban az jutott eszembe, hogy ugye sokan ezt elhiszik és filmezik ezeket a repülőgépeket, a kondenzcsíkaikat, hogy ha valóban valamit permeteznek, akkor nem lehetett olyan, hogy meghibásodott az a permetező berendezés, és a kondenzsík hirtelen abba maradt, és aztán újra kezdődött. Szerintem ez egy egyértelmű bizonyíték volna. Tehát ilyenről szó sincs. És arról nem is beszél, hogy ugye ez elméletileg egy szuper titkos művelet, amiről ugye senki nem tud, de mégis úgy látszik mindenki tud, tehát ezt azért úgy művelik, hogy szabad szemmel látható, hogy ők permeteznek. Hát ezen a szinten azt hiszem, hogy itt jön egy kérdés, hogy mindenki környezetében volt olyan eset, amikor próbált valamit eltitkolni, ugye kivel hetyeg a baráti társaságban, és ez viszonylag eléggé gyorsan ki szokott derülni. Sőt, ha visszagondolunk arra, hogy egy hidegháborús történetben előbb-utóbb befutott egy kém, aki kitálalt mindent, akkor eléggé valószínűtlen az, hogy azon a skálán, amit említenek az összeesküvés elmélet hívők, tehát hogy itt több tízezer ember ebbe be van vonva, a pilótáktól kezdve a reptéri személyzetig, a katonaság, a kormány, stb., hogy valaki vagy el nem kotyogja véletlenül, és így derül neki, vagy pedig tehát tényleg valamiféle kézzel fogható bizonyítékot. Várjál. És akkor most elméletileg ezt nem csak akkor az Egyesült Államok játsza ezt a permetezést, hanem a világon az összes állam, tehát egy ilyen szuperhatalom, amiről beszélnek, vagy most Kína ezt nem csinálja? Tehát Kína nem permetez? Ez érdekes, mert ahogy olvastuk most, akkor talán például a magyarországi hobbi menetelők oldalain általában az Egyesült Államok volt a bubus, és próbálták rátfogni. Ez jó kérdés, hogy miért. Tehát, hogy meg lenne az a technológiájuk? Jó kérdés, erre nem tudok válaszolni. Viszont több helyen nehéz ezen a témán fogást kapni, még pedig azért, mert nem annak kellene bizonyítani, hogy nem létezik, hanem annak, aki ebben hisz, és bebizonyítani, hogy létezik. Negatív állítást nem lehet bizonyítani, ez egy logikai, azt hiszem, egy retorikai és egy logikai hülyeség. Ha erről beszélünk, akkor azt hiszem, hogy a különböző pici állításokba kellene sorba belekötni, mint például az, hogy különböztetjük meg a chemtrailt, ugye a vélt permetezést egy sima kondenzcsíktól. Na most, hogyha kinyitunk egy atmoszféráról vagy felhőről szóló könyvet, akkor azt hiszem, hogy hát elsőként egy meglepetés, hogy ez azért nem egy olyan egyszerű dolog, ez a kondenzáció. Emlékszem is még a
Szerény kis gépészmérnöki tanulmányaim alatt tanultunk ugye a páraképződésről és a hasonló dolgokról. A diagramot, amit a kezünkben nyomtak, úgy hívtak, hogy Luftfeuchtig Sky diagram. Ja! Na most ez... LFD. LFD, igen. LFD-t szórnak ránk, így van. Szóval ez a lecsapódás függ ugye a páratartalomtól, természetesen függ a nyomástól, a hőmérséklettől, az atmoszférában szélmozgás van, millió dolog, ami nagyon komplex, és... Tehát olyanban ez emiatt is függ attól, hogy milyen sokáig marad meg egy így van, és azt hiszem, hogy ha felütnénk ilyen könyvet, akkor úgy találnánk, hogy ez egyáltalán nem lehetetlen, sőt egy abszolút normális dolog, hogy a kondenszsík akár órákig is megmarad. Ez főleg ugye attól függ, hogy milyen a levegő páratartalma. Ha nagyobb a páratartalma, akkor jobb eséllyel megmarad tovább, és ez az órákig megmaradó páratartalom, ez nem probléma. Akkor még játszunk el gondolattal tovább, hogy tegyük fel, hogy tényleg permeteznek. Most milyen magasságban történik általában ugye ez a vegyszer vagy részecske permetezés, és mi történik akkor, amikor leér a Földre, tehát ez milyen koncentrációnak kéne lenni, hogy hatásos legyen, vagy bármi. Peti úgy kérdez, mintha benne lennék az összeesküvésben, pedig nem, tehát erre nem tudok válaszolni. Nem mosoltál Tel Avivba? De lehet, hogy a zsidó gyík emberek föld alatti konferencián voltam. Valamelyik adásunk témája egyébként a gyík emberek is lesznek, amikor majd egy ilyen elvetemült műsor lesz. Ez is elég elvetemült, na. Talán inkább az, hogy milyenek a tulajdonságai, vagy a véltulajdonságai, abból inkább azt hoznám ki, hogy miért hülyeség. Tehát például, hogyha azt vennénk, hogy valamit tanulmányozni szeretnének, tehát hogy ez egy nagyon gonosz kísérlet, ahol biológiai, kémiai ágensekkel kísérleteznek, ez azért is hülyeség, mert irányíthatatlan. Igen, hogy védekeznek saját maguk ez ellen? Hát ezt se tudom, de a másik dolog az, hogy rettenetes távolságba el tudja fújni a szél, és teljesen kontrollálhatatlan. Minden kísérletnek az alapja az, hogy kontrollált, ismételhető, összehasonlítható legyen, hát ezt eléggé nehezen lehetne itt megoldani. Amúgy a magasság az olyan 8-16 km, tehát nagyjából pontosan az a magasság, ahol a civil vagy a katonai repülőgépek cruising altitude, vagyis hát a normál közlekedési magasság, úgyhogy ha innen valamit is szétszórnának, akkor több száz kilométerre esne, még mielőtt a földre érne, tehát teljességen kontrollálhatatlan lehetne az a rész, amit tulajdonképpen beterítenek. És mit állítanak egyébként, hogy milyen gépekkel végzik ezt? Tehát a hagyományos személyszállító gépek vannak még pluszba felszerelve ilyen eszközökkel, vagy direkt speciálisan külön gépek repülnek? Manó csillagporcol. Nem, felkerült pár fotó erről mostanában, ami személyszállító gépeknek az utasterét mutatta, ahol nagyon vészjósló, hatalmas hordók voltak lecsatolva, sőt a hordókban mindenféle vezetékek és pumpák és hasonló dolgok mentek. Na most mi lehet ez? Hát először is, ha ránézünk a képre, akkor alkoholista a pilóta. Lát, hogy bor van benne, így van. Ránézünk ezekre a képekre, azt látjuk, hogy nagyjából a hordók ott vannak, ahol az utasok is ülnének, tehát hogyha mondjuk 3 sor ülés van, akkor valószínűleg 3 sor hordó van. Azt hiszem, hogy páran sejtik, hogy mire akarok kiukadni. Egy tesztelés alatt lévő új repülőgépet, vagy egy tesztelés alatt lévő megrépülő repülőgépet természetesen nem raknak tele 100-200-300 utassal, hogy aztán lepotyogjon, mert valami nem jó. Viszont tehát nem mindegy, hogy most hol ülnek az utasok, így van. oldalra mennek át. Így van, tehát az ülésválasztásnál se lenne hajlandó egy légitársaság csak a gép egyik felére ültetni az utasokat. Annak ellenére van bizonyos változás, bizonyos diszperzió közöttük, és ez a repülési tulajdonságokat, akár a fogyasztást, vagy akár a repülés biztonságát is változtathatja. Tehát ezzel kísérleteznek tulajdonképpen, hogy a hordókból ide-oda pumpálják a vizet, mert hát víz van benne, vagy pedig kontrollágens, nem tudni. Szóval a vizet ide-oda pumpálják ezekből a részekből, és ezzel tesztelik, hogy viselkedik a repülőgép manőverezhetőségileg, fogyasztásilag ebben az esetben. Ha jól tudom, hasonlókat végeznek metró szerelvények tesztelésekor is, egyébként hasonló hordókat használnak, ugyanígy a gyorsulás-lassulásnál.
Ez lehetséges, ugyanúgy például a hidakat is megrakott autókkal tesztelik, tehát ilyesmi tulajdonképpen nagyon egyszerű dolgok, eléggé könnyen magyarázhatóak. Itt eszembe jut tulajdonképpen Occam borotvája, nem tudom ki hallott róla, ez nagyjából egy olyan mondás, hogy az egyszerűbb válasz egy kérdésre valószínűleg a helyes válasz. Tehát most kérdés az, hogy de viszont a mai információ áradatban általában az ember ezt találja gyanúsnak. Hát lehetséges, nem tudom, nekem fordított a logikám. Tehát ugye két választásunk van. Azt is mondhatjuk, hogy vagy a kondenscsíkokat látjuk, amik hol megmaradnak, hol nem, hol több van belőlük, ugye a légiforgalom hatalmas, mindenféle mintákat láthatunk, hol nem, vagy pedig egy világméretű összeesküvés, ahol kémiai anyagokat szórnak a kedves gyermekeinkre és a természetre. Tehát nem tudom, hogy melyik az egyszerűbb megoldás, nekem mondjuk az első az jobban hangzik. Tehát mondjuk amúgy, hogyha a középiskolában mondjuk a fizika órán valaki jobban figyelt volna, vagy aktívabban részt vett volna, akkor lehet, hogy könnyebben megtalálná a választ ezekre a kondenscsíkokra, hogy miért van? Lehet és lehet, hogy nem. Azt hiszem, hogy ez a hátránya és előnye is ezeknek a modern összeesküvés elméleteknek, hogy könnyebb kicsavarni az igazságot, könnyebb féligasságokat beletenni egy ilyen összeesküvés elméletes cikkbe. Az előbb olvastunk például pár magyarországi honlap beszámolóját ugye ezekről a szörnyű dolgokról, ami nekem rögtön egyértelmű volt, hogy kiválóan kombinálja a féligasságot, az igazságot a totális hülyeséggel, és oda kell erősen figyelni azt, hogy például idegen szavakkal, így van. Tehát nagyon oda kell arra figyelni, hogy melyik az a pillanat, amikor egy teljes igazságos dolgot ír le olyan stílusban, olyan műszaki, tudományos stílusban, aki hát mondjuk ki a hülyének végül is eléggé ijesztő lehet. Aztán ott van az a rész, ami féligasság, tehát hogy van is benne valami, de nincs is benne valami, vagy rossz helyzetben használják. Aztán vannak a totális hülyeségek, ezt is ugyanúgy keverik mindenféle forrás megjelölés nélkül, és természetesen amikor a szabadonébredők.hu a Natura híreket idézi, azt nem tekintem citációnak tulajdonképpen, vagy egy idézetnek. És úgy, meg az sem utolsó szempont, hogy van egy erős fegyverük így az összeesküvés elmélet hívőknek, hogy amint, hogyha valami fogást próbálsz találni rajtuk, akkor azt mondják, hogy te is a beépített ember, vagy te is egy gyík ember vagy. Tehát... Hát végül is ezt nem tudjátok. Kormánynak dolgozom, úgyhogy ezt nem tudhatjátok. Egyébként az FBI támogatja a műsorunkat. Te támogathatnál jobban is minden esetre. Bármit hajlandó vagyok mondani így élő adásban, de ezt tegyük félre. Hogyha hallja a titkosszolgálat, akkor jelentkezz. A repülőjegyet már kifizették? Jó. Egyébként csináltak méréseket konkrétan a állítólagos hemtérpermetezések után, és megmérték, hogy az egyes tavakban az alumínium tartalom mennyire növekedett meg a szokásoshoz képest. És erről volt egy cikk, mindjárt keresem. Te végül is otthon vagy a mezőgazdaságban, miért érdekes a talajban az alumínium? Az alumínium egyébként nem érdemes a talajban, ha minden körülmény normális. Viszont az utóbbi időben a talajok savassá váltak, ami azt jelenti, hogy a savas talajban az alumínium már befolyásolja a növényeknek a termőképességét, a gyökérzetét. Tehát semleges talajban, pH-semleges talajban abszolút nem számít, hogy alumíniumban gazdagos szegény egy talaj. És mi a mérés eredménye akkor? A mérés eredménye a chemtrail hívők azok úgy hozták ki, hogy jelentősen megnövekedett az alumínium tartalma nem tudom, nem akarok hülyeséget mondani, valami angliai tóról volt szó, és végül is kiderült, hogy ha jobban megnézték a kutatási eredményeket, akkor nem a vízből vettek mintát, mint előtte, hanem az iszapból. Vízből veszik ki az oxigént. Vízből vették ki az oxigént, és azt tudni kell, hogy a földkéregnek a 7-8%-át alumínium alkotja. Tehát ezért sem értem azt, hogy most mire lenne jó az, hogy alumíniumot permeteznek. Egyesek szerint azért, mert hogy növekedjen meg az alumínium tartalom, és akkor már említetted például a növénytermesztésnél befolyásolhatna. Te említetted amúgy. Én említettem, említettem, saját magammal én beszélgetek, de inkább a Gergely. Valószínűleg befolyásoltság alatt állsz. Gergely, mi jutott eszed? Ja. Ismertetőjegye a
chemtrailnek a hívők alapján az az, hogy nem csak hogy sokáig megmarad, hanem az alakzatok. És azt mondják, hogy hát 95 előtt, vagy mondjuk inkább úgy szokták mondani, hogy gyermekkorukban nem láttak ilyet. Hogy például mindenféle Criss Cross, tehát ilyen mindenféle... Nem a hip-hop együttes. Van olyan hip-hopot is? Criss Cross, nem emlékszel rá? Ne viccelj, 90-es évek Azt hiszem, hogy eltértünk egy kicsit. Fordított nadrágból jártak. Nem, én akkor be voltam zárva a pincébe, és éppen kísérleteztem. Na mindegy, szóval eltértünk. Ezért egyetemen tanul. Mindenféle mintákat alkotnak. Na most ez, ha jobban belegondolunk, ez nem túlságosan furcsa, hogy 50-es, 60-as, 70-es évekhez képest rettenetesen megnőtt a légiforgalom, és főleg ez az Egyesült Államokra igaz. A másik dolog az az, hogy a látszólag egy szinten lévő kondenzcsíkoknak a mintája, ami a Földről valamiféle mintázatot alakít ki, az nem feltétlenül ugyanaz a mintázat a 3 dimenzióban, mivel a különböző gépek nagyjából, ha jól tudom, olyan nagyjából 300 méterrel kerülik el egymást, ugye magasságilag. Na most ez elég nehéz megmondani, hogy ez 1 vagy 2 kilométerrel fölötte vagy alatta van, és milyen szögből látjuk. Tehát tulajdonképpen innen úgy néz ki, mint hogy keresztezték volna egymást. De lehet, hogy egyáltalán nem. Így van. De lehet, hogy keresztezték is, tehát ez egy normális dolog, megnőtt a légiforgalom. Ha valaki végignéz egy animációt, hogy mi légiforgalomban vagy, mondjuk a Heathrow repülőtérről, vagy az Egyesült Államok légterében. Lassan így szemaforokat fognak bevezetni. A repülőautóknak kötődik el, ugye? Ez volt tehát a Fixották második adásának első része. A második részben a HAARP-al fogunk foglalkozni, és ezt 2 hét múlva hallgathatjátok. Sziasztok, jó éjszakát!